Vihar az Északi-tengeren. 1930 áprilisának utolsó napjaiban jártunk, és már harmadik napja tombolt a könyörtelen vihar az Északi-tengeren. A hullámok sötét hegyekként tornyosultak a hajónk fölé, a szél pedig olyan erővel sivített, hogy alig hallottuk egymás szavát a fedélzeten. A Gillen nevű távoltengeri gőzvontatón szolgáltam matrózként, és éppen a hatalmas Apollinaris teherhajót próbáltuk biztonságba juttatni. A hamburgi kikötőből indultunk, de a nyílt vízen elkapott minket az orkán, és a vontatott hajó gépei felmondták a szolgálatot. Szörnyű helyzetben voltunk, mert a vontatókötél bármelyik pillanatban elszakadhatott a hatalmas feszültségtől. Ha elveszítjük a kapcsolatot, az Apollinaris tehetetlenül sodródott volna a halálos zátonyok felé a vaksötétségben. Minden idegszálunkkal a horizontot kémleltük a permetben, és dühösen kérdezgettük, hol késik már a segítség. A hivatalos mentőhajóknak már órákkal ezelőtt meg kellett volna érkezniük, de a vihar talán még azokat a monstrumokat is megakasztotta. A távirászunkat mindenki csak Fangognak hívta. Feszülten figyeltük a falon túl, ahogy ütemesen kopog a morzegép a keze alatt. A rövid és hosszú jelek éles hangja jelentette számunkra az életben maradást és a közelgő hajók válaszait. Halló, Texel! Végre sikerült kapcsolatba lépnünk a Texel-szigeti állomással, és leadnunk a pontos koordinátáinkat, miközben a szárazföldről megerősítették, hogy vettek minket. Kétségbe esetten kérdeztük a rádión keresztül, mit tud az Atlas, a másik közeli vontató. Megtudtuk, hogy ők is küzdenek a tengerrel, de minden erejükkel próbálnak felénk vágni a hullámokon keresztül. Hirtelen vörös vészjelző rakéták hasítottak az éjbe az Apollinaris fedélzetéről, kísérteties fénnyel világítva meg a tajtékzó tengert. Ez volt a végső jel. A hajó süllyedni kezdett, nincs több vesztegetni való időnk. Bevetettük a Breeches buoyt, azt a kötélpályán mozgó mentőkosarat, amivel a legénységet próbáltuk átemelni a tajtékzó víz felett. Emberfeletti munka volt a két imbolygó hajó között kifeszíteni a biztosító köteleket a viharban. Tehetetlen dühvel néztük végig, ahogy a hatalmas Apollinariszt végül elnyeli a mélység. Szerencsére az utolsó matrózt is sikerült áthúznunk a Gillen fedélzetére, mielőtt a tenger örökre összezárult volna a hajó felett. Miután megtettük, amit emberileg lehetett, megkaptuk a parancsot, irány dél, délkelet. A viharvert és túlterhelt Gillendal elindultunk Aimuiden biztonságos kikötője felé, magunk mögött hagyva a tragédia helyszínét. Végre befutottunk Aimuidenbe, és a Gillend fáradt vashajója mellett megéreztük a kikötő biztonságos, olaj- és halszagú levegőjét. A vihar utáni csendben a mólók mentén sétálva tudtam, hogy ez a pihenő csak egy újabb, ismeretlen kaland kezdete. A kezembe került egy sárgult, szélén töredezett régi fénykép, amelyen a Jadran még teljes vitorlázatával szelte a hullámokat. A fotón a hajó nem csupán fa és vászon volt, hanem egy büszke jelenség, amelynek minden vonala a távoli óceánokról mesélt. Megismertem a Jadran legénységét, azokat a kemény kötésű embereket, akiknek az arcába a sós szél és a nap vájt mély barázdákat. Ezek a tengerészek nem sokat beszéltek, de a mozdulataikban ott volt az a magabiztosság, amit csak a nyílt vízen töltött évtizedek adhatnak az embernek. Aimuidenből Amsterdamba nem volt semmi rendkívüli út. A Gillen ott maradt a tengeri kikötőben, a papírok és a jelentések viszont feljebb mentek a csatornán. Engem küldtek velük. Egy kisebb hajón utaztam befelé Amsterdamba, én meg rögtön felkerestem a Mi Külön Sajtunk nevű tengerész otthont a közelben. Ez a helyszín volt a tengerészek igazi parlamentje, ahol a sörös korsók mellett dőltek el a legfontosabb kérdések. A sarokban már ott ültek Klász bácsiék, a kikötő élő legendái, akiknek a szava többet ért bármilyen hajózási szabályzatnál. Pipafüstbe burkolózva vártak minket, készen arra, hogy átadják az öreg tengerészek bölcsességét. A tengerész otthon félhomályában baljós híreket hallottam eltűnt hajókról és különös fényekről az északi vizeken. A pletykák szerint a kalózok már nem karddal, hanem rafinált biztosítási csalásokkal és modern fegyverekkel fosztogatnak a ködben.
A beszélgetés végül a Mary Celeste soha el nem évülő titkára terelődött, amely minden tengerészt borzongással töltött el. Senki sem értette, hogyan maradhatott a hajó érintetlen, miközben az embereket, mintha a tenger nyelte volna el egyetlen pillanat alatt. Végül Klaas bácsi belekezdett Grönland Harry, a mitikus óriásbána történetébe, aki állítólag évszázadok óta uralja a jeges északot. Úgy beszéltek róla, mint egy intelligens és bosszúálló lényről, aki a tenger minden titkát ismeri, és akivel hamarosan nekünk is találkoznunk kell. Akkor még mesének tartottam, de megjegyeztem a nevet, mert a tengeren azok a történetek maradnak meg, amelyek később visszatérnek. Cornelisszel Amsterdamban találkoztam először hivatalos jelentések kapcsán. Justus Cornelis amszterdami hajótulajdonos és biztosítási ügynök volt, aki sorra látta elsüllyedni a hozzá köthető, főleg magyar legénységgel futó hajókat, és nem a pénz érdekelte, hanem az, hogy valaki szándékosan küldi őket a mélybe. Azért kutatott megszállottan térképek és iratok között, mert tudta, hogy ha nem találja meg a mintát, újabb hajók és emberek tűnnek el nyomtalanul. Szóba került a Tátra nevű magyar gőzös esete is, amely rejtélyes körülmények között tűnt el a radarról. Ez a hajó volt az első biztos jel számunkra, hogy a baj nem elszigetelt eset, hanem egy módszeres támadássorozat része. Világossá vált, hogy amit látunk, az vegytiszta kalózmunka, de a modern fajtából. A magyar hajókat nem ágyúval kényszerítették megállásra, hanem belülről bomlasztották szét őket. A biztosítási összegek és a rakomány elrablása volt a cél, és a tettesek nem hagytak tanukat maguk után. Váratlanul felbukkant Czoller Jóska, egy régi ismerős. Nem az utcán futottunk össze, Czoller tudta, hol talál meg minket, és szándékosan a tengerész otthonban keresett fel. Jóska mesélt egy sikertelen önsüllyesztési kísérletről is, ahol a beépített emberek túl korán nyitották meg a fenék szelepeit. A hajó nem süllyedt el elég gyorsan, így a roncsok között maradtak olyan bizonyítékok, amikre a biztosító társaságok is felkapták a fejüket. Felemlegettük a Serifosz szigeténél történt esetet, ahol egy magyar szállítmány titokzatos módon vált köddé a görög partoknál. Ez a szám mutatta meg nekünk, hogy a bűnszövetkezet csápjai a földközi tengertől egészen a sarki jégmezőkig elérnek. Ahogy távoztunk, egy pillanatra mindenki megdermedt. Egy sötét kalapú alak figyelt minket mozdulatlanul az ablak mögül. Akkor már suttogták a kocsmában a Szent Vincente nevet, egy titokzatos gőzösét, aminek mindenhol ott vannak a kémei, és abban a tekintetben benne volt a néma fenyegetés, már a sarkunkban vannak. Justus Cornelis utasítására a Jadran már egy amszterdami javítódokban várt ránk, ahol az utolsó simításokat végezték rajta az északi útra. Amikor megpillantottam a karcsú árbócait a hatalmas gőzösök között, tudtam, hogy ez a hajó lesz az otthonunk a jégmezőkön. Egy nemes vadmacska volt ez a modern monstrumok között, amit kifejezetten a mi különleges küldetésünkre készítettek fel. Ilyen egy igazi vitorlás kikötő. Kötélcsikorgás, a kátrány illata és az árbócok halk kopogása a szélben. Itt még mindenki értette a szél szavát, és a hajók nem szénnel, hanem a természet erejével küzdöttek meg az óceánnal. Amikor újra a régi hajónk fedélzetére léptem, megéreztem a fa ismerős tapintását és a biztonságot, amit csak egy jól karbantartott vitorlás adhat. Otthon voltam, és minden egyes deszka a korábbi közös utazásainkról mesélt nekem. Daniló bácsi köré azonnal odagyűltek a régi cimborák, a tenger sokat próbált veteránjai. A rövid fejszólításokból és a komoly tekintetekből látszott, hogy ezek az emberek tűzbe mennének a kapitányukért. Daniló bácsival itt, a Jadranon beszéltem először hosszabban, és világos volt, hogy ő már régebb óta számol ezzel az úttal. Jankó és Csamba. Ekkor csatlakozott hozzánk két új barát, a tiszta szívű, de rafinált Jankó, és a néma, de hűséges Csamba. Bár különböztek tőlünk, éreztük, hogy nélkülük nem lenne teljes a csapat a ránk váró küzdelemben. Rájöttem, hogy Daniló bácsinak van egy újabb titka, amit még előlünk is elhallgatott. A térképasztal alatt őrzött egy lepecsételt borítékot, amelyben talán az egész expedíció valódi, politikai célja lapult. A nagy kaland előtt állva, az utolsó éjszakán mindenki a saját gondolataiba merült. Tudtuk, hogy ha holnap felhúzzuk a vitorlákat, már nem lesz visszaút, és a sorsunkat teljesen a tengerre bízzuk.
Suttora, a szakács az utolsó vacsoránál újra előhozta a titokzatos hajóeltűnéseket, de most már nevekkel és dátumokkal. A történetei olyanok voltak, mint a sötét kirakós darabjai, amikből lassan összeállt előttünk a sarki vizek gyilkos hálózata. Végre eloldottuk a köteleket, és megéreztük a Jadran alatt a nyílt víz lüktetését. Ahogy a kikötő zajai elmaradtak, a tiszta tengeri levegő megtöltötte a tüdőnket, és minden matróz arca felderült. Újra ott voltunk, ahová tartoztunk. Amsterdamban, még indulás előtt, Danilo bácsi külön utasítást adott néhány láda berakására. Nem mondta, mi van bennük, de láttuk a jelöléseket, és nem kérdeztünk. Amikor később a raktár mélyén elmentem mellettük, már tudtam. Lőszer és fegyver is van a hajón. Akkor még nem sejtettem, mire lesz szükségünk, csak azt, hogy ez az út nem egy szokásos vitorlázás lesz. Amsterdamban 2 idegen is felkerült a hajóra. Danilo bácsi azt mondta, útba esnek és fizetnek az útért, ezért felvette őket. Scaramangának és Engelmannak hívták őket. Nem voltak beszédesek, többnyire maguk között maradtak és inkább figyeltek, mint kérdeztek. Egy ilyen kis hajón az ilyesmi hamar feltűnik és nem tesz jót a hangulatnak. Suttora, a szakács, a konyha gőzéből figyelt és állandóan faggatódzott a 2 új jövevény felől. Ő volt a hajó radarja, aki a levest kavargatva is megérezte, ha valakinek nem tiszta a lelkiismerete a fedélzet alatt. Az éjszakai őrség idején, a ragyogó csillagok alatt és a kormánykerék mellett állva éreztem meg az óceán igazi nagyságát. A csendet csak a Jadran orrának csobbanása törte meg, és a végtelenség érzése minden félelmet elűzött a szívemből. Hamarosan elértük a Doggerbank sekély vizeit, ahol a tenger kiszámíthatatlan és veszélyes. Ez a helyszín a tengerészek rémálma. A hirtelen feltámadó hullámok és a sűrű halászhálók miatt itt minden percben résen kell lenni. Vigyáznunk kellett, hogy a Jadran tőke súlya ne akadjon bele ezekbe az óriási hálókba. A csendet Jankó törte meg, amikor halkan megszólított a korlátnál. Andrea, szerinted tényleg visszatérünk? A fiú hangjában ott volt az a gyermeki félelem, amit a felnőttek próbáltak elrejteni, de mindannyian éreztünk. Este egy rögtönzött paláver, vagyis nagy tanácskozás alakult ki a fedélzeten a legénység között. Megbeszéltük a teendőket és az eddig látott gyanús jeleket, hogy mindenki tudja, a Jadranon nincs helye a széthúzásnak. A szürkületben hirtelen felbukkant ő felsége, Brók rombolója, és a találkozás pillanatok alatt feszültté vált. Már-már úgy tűnt, a brit acélszörnyeteg eltiporja a Jadránt, ám 200 méterre előttünk hirtelen keresztbe fordult, és a hangszórókból felhangzott a parancsoló utasítás. Álljon meg, csónakot küldök! A romboló tisztjei nem céltalanul érkeztek. Miután a Jadrán megállt, a tisztek a fedélzetre léptek, és azonnal a lényegre tértek. Arról faggatták a legénységet, látták-e a Szent Vincente nevű gőzöst. A britek gyanúja szerint a gőzöst kalózok kerítették hatalmukba, és a romboló azért járőrözött ezen a területen, hogy a nyomára bukkanjon. Alig, hogy a romboló eltűnt, egy berregő hidroplán tűnt fel az égen. A romboló küldte a levegőből is ellenőrizni, betartjuk-e az utasításokat. A pilóta vizsgálódva körözött felettünk, majd határozottan kelet felé intve jelezte, hogy folytassuk utunkat a kijelölt irányba. Danilo bácsi a sapkájával leírt körrel, a tengerészek nyelvén az értem jelzését adta meg. Ahogy a szél belekapott a Jadran vitorláiba, éreztem, hogy az álmom végre megvalósul. Valódi felfedező úton vagyok a világ végére. Minden egyes mérfölddel távolabb kerültünk a megszokottól, és közelebb ahhoz a titokhoz, ami évtizedek óta kísértette a tengerészeket. Rövid pihenőt tartottunk Shetland szigetén, ahol a kopár, szeles partok és a zord sziklák már az északi vidékek közelségét jelezték. A kikötőben a helyiek gyanakvóan méregették a Jadránt, mintha megérezték volna, hogy a hajónk nem csak halat vagy árut szállít. A postahivatalnál váratlanul gyanús alakokba botlottunk, akik szinte ellenségesen méregettek minket. Bár akkor még nem tudtuk, kik ők, a viselkedésükből érezhető volt, hogy nem egyszerű tengerészek.
Később a romboló kapitányának szavaiból és az események láncolatából jöttünk rá, hogy Bumpus kapitány kémei figyelték minden lépésünket, hogy jelentést tegyenek rólunk a Szent Vincente bitorlóinak. Ami azonban még aggasztóbb volt, az az, amit ott hallottunk. A helyiek suttogtak egy fekete gőzösről, amely magyar tengerészeket tett partra a lakatlan szigeteken. Ezek a hírek megerősítették a gyanunkat, hogy a kalózok módszeresen tüntetik el a tanúkat. Visszatérve a hajóra, a gyanakvás mérge lassan elszivárgott a legénység közé is. Miután a brit romboló tisztje közölte a megdöbbentő hírt, miszerint a Szent Vincente gőzöst egy Scaramanga nevű bűnöző és bandája kerítette hatalmába, Danilo bácsi és a legénység döbbenten néztek egymásra, hiszen náluk is szolgál egy ugyanilyen nevű, titokzatos új matróz. Amikor Danilo bácsi kérdőre vonta a két új jövevényt, Scaramanga hidegvérrel tagadott minden kapcsolatot a Szent Vincentével. Sötét szemeiben azonban nem őszinteség, hanem gúny csillogott, ami csak tovább szította a feszültséget a fedélzeten. Egy vihar után nem a nap jött el, hanem a köd lett egyre sűrűbb, falat vonva a jadrán köré. Ebben a tejfehér némaságban minden hang felerősödött, és a láthatatlanság érzése mindenki idegeit pattanásig feszítette. Láttam Danilo bácsi arcán, hogy a gondjai egyre sokasodnak, és nem csak az időjárás miatt aggódik. A térképeit böngészve többször is a fehéren maradt foltokra bökött, tudva, hogy a ködben bármikor egy jéghegynek rohanhatunk. Jankó szólt először. A hajóorban matatott egy félretolt hordó mögött, és valamit a kezében hozott fel. Nem értett hozzá, de látszott rajta, hogy nem játék. Egy cukros doboz volt, benne gyújtó és zsineg. Akkor már mi is tudtuk, ez nem véletlenül került oda. Cukros doboz és salétromos zsineg. Egy ártatlannak tűnő cukros doboz volt az, amiből egy salétromos zsineg, egy lassú égésű gyújtózsinór lógott ki, közvetlenül a puskaporos ládák mellé rejtve. A szabotás ténye megkérdőjelezhetetlen volt. Valaki fel akarta robbantani a jadránt a nyílt tengeren. Azonnal összehívtuk a hajótanácsot a kapitányi kabinban, ahol a lámpa fénye kísérteties árnyékokat vetett a falra. Itt, a tenger ősi törvényei szerint mi magunk voltunk a bírók és az esküdtek a saját életünkért folyó perben. A vádlottak, Scaramanga és a társa, még a bizonyíték láttán is arcátlanul tagadtak és tovább hazudtak. Azt állították, sosem látták a dobozt, de a remegő kezük és a homlokukon gyöngyöző izzadtság elárulta bűnösségüket. Vízbe velük, kiáltotta fel indulatosan, Sottomarina és a legénység körében egy pillanatra elszabadultak az indulatok. A lincs hangulatot csak Danilo bácsi erélyes fellépése tudta megfékezni, aki nem gyilkosságot, hanem igazságszolgáltatást akart. A ruháik átkutatása során megtöltött revolverek és hamis igazolványok kerültek elő, amik bizonyították, hogy profi ügynökökkel van dolgunk. Világossá vált, hogy nem matrózok, hanem a Szent Vincente fizetett gyilkosai szivárogtak be közénk. Amikor a két bűnöző, Scaramanga és Engelman ellenszegült a kapitánynak, megtapasztalhatták Sottomarina félelmetes erejét. A kormányos öklei ágyúlövésként és villámgyorsan lendültek előre. Engelman a lépcsőhöz zuhant, Scaramanga pedig bevágódott a fekhely alá. Ez pontot tett a vita végére, és a bűnözőket láncra verve a hajófenékbe zártuk. Ahogy az ítélet megszületett és a rend helyreállt, odakint is oszlani kezdett a köd, mintha a tenger is megkönnyebbült volna. A jadran újra szabadon futott tovább, de már tudtuk, az igazi harc Bumpus kapitánnyal még csak most kezdődik. Ahogy partot értünk a szigeteken, azonnal látszott, miből élnek a fair őerjek. Mindenhol szárított tőke hallógott a házak falán, és a levegőben terjengő bálnaolaj szaga elárulta, hogy itt a tenger az egyetlen kenyéradó. Ez a kemény világ nem tűrte meg a gyengeséget. A lakói ugyanolyan szívósak voltak, mint a sziklák, amiken éltek. Még alig dobtuk ki a horgonyt, már is helyi rendőrök léptek a fedélzetre, hogy kivizsgálják a jadranon történt eseményeket. A hideg tekintetük és a szigorú egyenruhájuk baljós hangulatot árasztott, mintha mi magunk is gyanúsítottak lennénk, nem pedig az áldozatok. Amikor a hatóságok megpróbálták lefoglalni a hajónkat a nyomozás idejére, Danilo bácsi erélyesen tiltakozott, és a tengeri jogokra hivatkozva követelte a szabadutat.
Nem hagyta, hogy a bürokrácia megakassza a küldetésünket, hiszen minden elvesztegetett órával az ismeretlen ellenségünk előnyét növelték volna, aki a Szent Vincente fedélzetén valahol a jégmezők között várt ránk. A rendőrök végre átvették és bilincsben elvitték a hajóról a 2 szabotőrt. Ahogy leléptettek a fedélzetről, megszűnt a közvetlen életveszély, és a Jadran levegője végre megtisztult az árulástól. Másnap a bírói hivatalba mentünk, hogy hivatalos vallomást tegyünk. Bemutattuk a robbantáshoz előkészített zsinort és a hamis papírokat, hogy a törvény előtt is igazoljuk, jogosan vertük láncra a támadóinkat a nyílt tengeren. A tárgyalóteremben felbukkant egy Lodola nevű olasz matróz, a szerencsétlenül járt Don Juan gőzös túlélője. Ő volt az első szemtanú, aki megerősítette, a hajójukat nem a vihar süllyesztette el, hanem a Szent Vincente támadta meg, a legénységet pedig fogságba ejtették. Mindenki visszafolytott lélegzettel várta, mit tud Lodola a Mary Celeste kapitányáról, Artelliékről. Az olasz matróz remegő hangon kezdte mesélni, hogyan látta utoljára a kapitányt, aki az utolsó pillanatig küzdött a hajójáért a tengeren. Lodola beszámolt egy titokzatos rakodásról is a nyílt tengeren, ahol Bumpus emberei ládákat csempésztek át a Szent Vincente gyomrába. Ezek a ládák nem árut, hanem a kifosztott hajók kincseit és a legénység személyes holmiait rejtették. A brit tisztek és a vallomások egybehangzóan egy rejtélyes pontra mutattak a térképen, amelyet csak Inzel szám 2-ként emlegettek. Ez nem egy egyszerű sziget neve, hanem egy féltve őrzött titok a bálnavadászok és kalózok körében, egy olyan eldugott bázis a jéghegyek és viharok birodalmában, ahol a nyomtalanul eltűnt hajók, köztük a hírhedt Mary Celeste rejtélye is megoldást nyerhet. Daniló bácsi számára ez a név már nem volt ismeretlen, de eddig csak kísérteties legendának hitte. Most azonban bizonyossá vált, hogy ez a kalózok valódi fészke. Aztán váratlanul Zanetta neve is felbukkant a vallomásokban, azé a férfié, aki korábban Daniló bácsi bizalmasa volt, de most úgy tűnt, átállt az ellenség oldalára. Ez az árulás mélyen érintette a kapitányt, de csak még elszántabbá tette a hajszában. Egy pillanatra felmerült a gyanú, talán az egész csak egy óriási tévedés, és a hajók balesetek áldozatai lettek. De Lodola tekintete és a dokumentumok precizitása hamar eloszlatta a kételyeinket. A tengeren nem történnek ilyen véletlenek. Amikor kiléptünk a bíróságról a kikötőbe, megdöbbentő látvány fogadott minket. A távolban feltűnt a Szent Vincente jellegzetes, sötét füstje. Bumpus kapitány nem félt a törvénytől, nyíltan kihívást intézett ellenünk, jelezve, hogy a vadászat a szigeteken túl folytatódik. Túl a sarkkörön. Átléptük a láthatatlan vonalat, és végre hivatalosan is túl voltunk a sarkkörön. A levegő metszővé vált, a tenger pedig olyan sötétkékké, amilyet csak a jéghegyek birodalmában látni. Tudtuk, hogy innen már nincs visszaút a biztonságos vizekre. Még mindig azon tanakodtunk, vajon mit tett a feröeri bíró a vallomások után, és tette hivatalos lépéseket Bumpusék ellen. Bár a törvény lassan őrölt, reméltük, hogy az igazságszolgáltatás keze a távoli északon is eléri a bűnösöket. A legnagyobb döbbenetünkre Epolled Lodolának nyoma veszett a kikötői szállásáról, még mielőtt újra a fedélzetre hozhattuk volna. Azonnal megértettük, hogy a Szent Vincente emberei elrabolták az egyetlen tanút, aki romba dönthette volna az egész alvilági hálózatukat. Ahogy észak felé haladtunk, a táj a reménytelenség földjévé vált. Kopár sziklák, állandó köd és az élet legkisebb jele nélkül. Ez a vidék nem bocsát meg a hibázóknak, és a néma sziklák mintha csak arra várnának, hogy mikor követünk el egy végzetes navigációs tévedést. A Jadran útja az északi vizeken fekvő Jan Mayen sziget Komor-szikláihoz vezetett, ahol a fagyos parton Niels Juel, a rádióállomás vezetője, és a sziget alprefektusa fogadott minket. Nem a tengeren találkoztunk, hanem Juel hívott meg minket a barátságos állomás épületbe, ahol végre melegben pihenhettünk meg, és értesültünk a nagyvilág híreiről. Itt a házban ismertük meg a különös tudóst, Hal Pettersent is, aki Tromsøből érkezett, hogy a sarki szigetek titkait kutassa. A találkozás sorsdöntőnek bizonyult. Miközben Niels Juel a szárazföldön maradta kötelességét teljesíteni, a professzor úgy döntött, hogy velünk tart.
Pettersen átjött a Jadran fedélzetére, hogy mágneses geolokátorával és térképeivel segítse utunkat a rejtélyes Island No. 2 felé, én pedig kormányosként figyeltem minden utasítását a Jeges-tengeren. Bejártuk a szigetet a fókavadászok között, ahol a mészárlás véres nyomai és a mindent átható fókaolajbűz közepette megismertük ezeknek a kemény embereknek a küzdelmes és kegyetlen hétköznapjait. Megismertük Thorfinn Kirkét, a hatalmas termetű és tapasztalt fókavadászt, aki a jég birodalmának minden titkát ismerte, és akinek a szava törvény volt a fókavadászok között. Szövetséget kötünk Hal Pettersennel. A megállapodás lényege egyszerű volt, mi adjuk a Jadran acélos erejét és a legénység bátorságát, ő pedig a tudományát és a különleges navigációs műszereit. Ez az összefogás lett a sikerünk kulcsa. A tudomány precizitása és a tengerész virtus egyesítése tette lehetővé, hogy nekivágjunk az ismeretlennek. A tudós térképein ott szerepelt a titokzatos Island No. 2, egy sziget, amely hivatalosan nem létezett, mégis minden bűncselekmény szála ide vezetett. Ez volt a kalózok központja, a hely, ahol a tenger elnyeli az igazságot és a hajókat. Egy reggel 3 delfin tűnt fel a Jadran orránál, és kilométereken át kísértek minket a jeges vízben. A tengerészek szerint ez a legjobb ómen, ami csak történhet. A delfinek jelenléte azt jelentette, hogy a természet talán mégis a mi oldalunkon áll. Végre friss híreket kaptunk a Mary Celestéről. Egy eszkimó vadász látta a hajót, amint a jég fogságában, kísérteties némaságban sodródik északkelet felé. Ez a hír új reményt adott nekünk, és végleg eldőlt, hogy melyik irányba kell kormányoznunk a Jadrant. Hirtelen felbukkan a Szent Vincente sötét sziluettje a láthatáron, és ezúttal nem tágította mellőlünk. A gőzös kéményéből dőlő fekete füst bemocskolta a tiszta sarki jeget, jelezve, hogy Bumpus kapitány készen áll a végső leszámolásra. A legnagyobb meglepetésünkre váratlan látogatónk érkezett. Maga Bumpus kapitány jött át a Jadranra egy csónakkal. A joviálisnak álcázott, de kegyetlen tekintetű férfi úgy viselkedett, mintha csak egy baráti látogatáson lenne, de minden szava fenyegetés volt. Ahogy Bumpus körülnézett a hajónkon, mindenki azt kérdezte magában, hol van a csapda. Tudtuk, hogy nem a beszélgetés kedvéért jött, hanem azért, hogy felméri a fegyvereinket és a legénységünk állapotát a támadás előtt. Miután a kalózok gőzöse, a Szent Vincente távozott, Suttora, a szakács egy zseniális trükkel állt elő. Használjuk ki a közeledő hóvihart. Daniló bácsi belátta, hogy a tomboló fehérségben a gőzös figyelői tehetetlenek lesznek. A terv az volt, hogy a viharleple alatt észrevétlenül megközelítik a kalózhajót, hogy kiszabadítsák a rajta lévő foglyokat, köztük Lodolát, és véget vessenek Bumpusék uralmának. A Jadranról egy jól felszerelt mentőcsónak indult útnak a hóviharleple alatt, amelyben Jankó és Gomó mellett tapasztalt matrózok is eveztek. A célpont a kalózok által bitorolt gőzös volt. A fiúk feladata az volt, hogy a sötétségben és a gépzajban felkapaszkodjanak a hajóra, és végrehajtsák a szabotást. Míg a kalózok a viharral voltak elfoglalva, Gomó, aki értett a gépekhez, leereszkedett a hajó oldala mellett a vízszintig, és egy acélsodrony tekert a gőzös hajó csavarjára, teljesen megbénítva azt. Ezzel a mozdulattal a Szent Vincente mozgásképtelenné vált, és a szél kényekedvére maradt. Megtalálták a Foxley melletti kis kamrát, ahol szegény, megkínzott és legyengült Lodola feküdt megkötözve. Gyorsan elvágták a köteleit, Gomó pedig a hátára vette a tehetetlen férfit a meneküléshez. A fiúk visszaugráltak a közelben várakozó, sötétbe burkolózó csónakba, ahol társaik már készen álltak az evezőkkel. Az utolsó pillanatban huppantak bele a csónakba, pont mielőtt az őrök észrevették volna a szökést. A vihar és a hó elfedte a menekülő utat, így sikerült észrevétlenül visszatérniük a Jadran biztonságos fedélzetére, mielőtt a kalózok feleszméltek volna. Suttora a konyhában azzal viccelődött, gyógyszere a bableves, miközben a kimentett Lodolát próbálta életre kelteni a forró étellel. A gőzölgő tál és a szakács humora többet ért minden patikaszernél. A matróz lassan visszanyerte az erejét és a beszédkészségét. Lodola elárulta, hogy egy jószívű négerfűtő segített neki életben maradni, vizet és ételt csempészve a cellájába. Ez az ember titokban gyűlölte Bumpust, és súgott Lodolának a hajó gyenge pontjairól, remélve, hogy egyszer véget ér a zsarnokság.
Az éjszaka csendjében a kabin falán keresztül titokzatos hangokat hallottunk a víz alól. A jég ropogását és a bálnák távoli énekét. Ezek a hangok kísérteties emlékeztetők voltak arra, hogy egy olyan világba hatoltunk be, ahol az ember csak hívatlan vendég. Napok óta kísért minket egy hatalmas barázdás bálna, akit a fiúk elneveztek hűséges fickónak. Úgy úszott a jadran mellett, mintha őrizné a lépteinket, és a jelenléte valami megmagyarázhatatlan nyugalmat árasztott a feszült legénység körében. A nyugalomnak azonban vége szakadt, amikor kartszárnyú delfinek falkája támadt rá a barátunkra a szemünk láttára. Tehetetlenül néztük végig a véres bálna tragédiát. A természet nyers kegyetlensége emlékeztetett minket arra, hogy ezen a vidéken a gyengéknek nincs kegyelem. A víz felszínén egy sodródó mentőövet találtunk, amelyen még olvasható volt a felirat Mary Celeste. Ez a tárgyi bizonyíték volt az utolsó lökés, már nem csak sejtettük, hanem tudtuk, hogy a kísértett hajó roncsai valahol a közelben vannak. Hirtelen izgalom támadt a fedélzeten. A geolokátor földet jelez. Ott, ahol a térkép szerint csak nyílt óceánnak kellene lennie, a műszer egy hatalmas, víz alatti tömeget és egy kiemelkedő sziklatömböt mutatott, az Insel No. 2-t. A köd egy pillanatra fellebbent, és a távolban végre felbukkan a kísértett hajó néma sziluettje a jégmező közepén. A Mary Celeste ott állt mozdulatlanul, árbócai az ég felé meredtek, mint egy figyelmeztető új, hirdetve egy régi tragédia végét. A fedélzet üres, a hajó élettelen, mintha a legénység nyomtalanul eltűnt volna róla. A jadran legénysége némán figyeli a kísértett hajót. A távolban, a csillogó víz tükrében végre feltűnik az Insel No. 2 fekete, baljós sziluettje. Ez a szikla volt minden rémálmunk és kutatásunk végpontja, a titkos rejtekhely, ahonnan Bumpus kapitány és bandája uralta az északi vizeket. A csendet csak a távolból hallatszó fókaugatás törte meg, ami a sziget közelségét jelezte. Ez a kísérteties hang kísérte az utolsó métereinket a cél felé, miközben a jadran lassan beúszott a Mary Celeste mellé a fagyos öbölbe. Danilo bácsi hangja megkeményedett, amikor kiadta a parancsot. Fegyvereket szétosztani. Minden matróz kezébe puska vagy revolver került, és a raktárból felhozott lőszeres ládák fedelei éles csattanással nyíltak fel a fedélzeten. A part megközelítésére a könnyű sajkásokat jelölte ki a kapitány, akiknek a dolga a felderítés és a partra szállás volt. Jankó és Csamba az elsők között ugrottak a csónakokba, készen arra, hogy a jadran előtt érjenek a sziget védett többlébe. Amint befordultunk a sziklák mögé, elállt a lélegzetünk. Ott a Mary Celeste, egy megdőlt hajótest, félig jégbe fagyva, de mégis büszkén dacolva az elemekkel. A kísértett hajó látványa a valóságban még megrázóbb volt, mint a matrózok esti meséiben. Az árbócok felett egy hatalmas, hófehér madár körözött, amit a fiúk csak szellemmadárnak hívtak. Úgy tűnt, mintha a hajó lelkét őrizné, és víjogása baljós figyelmeztetésként hatott a néma öbölben. Léptünk a szigeten a fagyott földre, és azonnal éreztük az elhagyatottság folytogató légkörét. A sziklák között elszórt tárgyak és ládák mutatták, hogy a kalózok itt rendezték be ideiglenes bázisukat és raktárukat. Mindenfelé a kifosztott hajók maradványai hevertek. Vitorlavásznak, törött bútorok és értéktelennek ítélt személyes holmik. Ez a látvány volt a legmegdöbbentőbb bizonyíték a kalózok kíméletlenségére, akik semmit nem hagytak hátra az áldozataik után. A kutatás során Jankó eltűnik egy pillanatra az egyik sziklahasadékban, és már éppen keresni kezdtük volna, amikor újból előkerült, arcán diadalmas mosollyal. A kezében egy fémkazettát szorongatott, amit a Mary Celeste kapitányi kabinjának egy rejtett rekeszében talált. A kazettában ott lapult Artelli kapitány naplója, az utolsó és legfontosabb bizonyíték a bűntényről. A megsárgult lapokon a kapitány remegő kézzel írta le az utolsó napok borzalmait és a Szent Vincente árulását. A naplóból kiderült a szörnyű bűntett. Bumpusék barátként közeledtek, majd álmokban támadtak rá a legénységre. Nem a tenger,
hanem az emberi gonoszság ölte meg a Mary Celeste matrózait a kincsakért és a hajóért. Most már pontosan tudtuk, így pusztult el a Mary Celeste és a legénysége. A kalózok elrabolták a rakományt, majd magára hagyták a hajót a jégmezőn. Artelli kapitány felismerte, hogy nincs menekvés. Nem próbált alkudozni, nem ígért semmit. A naplót elrejtette a hajón, mielőtt eltűnt volna a többiekkel együtt. Nem azért, hogy megmeneküljön, hanem azért, hogy egyszer valaki megtalálja, és tudja, mi történt. Hirtelen észrevettük, hogy veszedelmesen esik a légsúlymérő, ami egy minden eddiginél durvább vihart jelzett. A természet újra közbeszólt, és tudtuk, hogy ha nem hagyjuk el azonnal az öblöt, a jég fogságába esünk örökre. Ebben a kritikus pillanatban megint csak Jankó szemfülessége a segítségünk, aki a távcsövével észrevette a közeledő Szent Vincentét. A kalózhajó a vihar elől próbált behúzódni a sziget védelmébe, nem sejtve, hogy mi már ott várunk rájuk. A hajó bugdácsolva, erőltetett géppel tartott a sziget felé, és már az első pillanatban tudtam, hogy a Szent Vincente az. A Jadran legénységének nagy része nem volt a fedélzeten, mert a parton dolgoztak. A kalózok által kifosztott hajókat vizsgálták, nyomokat kerestek, bizonyítékokat gyűjtöttek a bűntettről. Éppen ezért ért minket váratlanul, amikor a Szent Vincente a viharban hirtelen felbukkant és támadásba lendült. A fedélzetén jól kivehető volt Bumpus kapitány alakja, ahogy kihajolva, kutató tekintettel figyelte a szigetet. A hajó manőverezni kezdett, majd úgy fordult, hogy párhuzamos helyzetbe került velünk. A kalózok gépfegyvertűzzel árasztották el a partot és a Jadrant is. A lövedékek a vízbe és a hajótestbe csapódtak, a forgács pattogott a Jadran fedélzetén körülöttem. A Szent Vincente még gépfegyvertüzet adott le ránk, amikor a viharos tenger áttörte a hajó védelmét. Láttam, hogy a megbénított hajócsavar miatt nem tud manőverezni, csak sodródik a hullámok között. A fedélzetére zúduló víz betört a gépházba, és elárasztotta a kazánokat. A hajó ettől hirtelen elvesztette minden erejét, mintha kihúzták volna alóla a talajt. Nem sokkal később tompa robbanás rázta meg a testét. A kazánok felrobbantak, a gép végleg leállt. A gőzös meredeken előre bukott, majd lassan oldalára dőlt. A látcsöveken át még követni tudtam a fedélzet utolsó mozdulatait. Emberek próbáltak a csónakokhoz jutni, de a megdőlt hajón ez már lehetetlen volt. A hullámok egyre magasabbra csaptak fölötte. A Szent Vincente elsüllyedt, és vele együtt örökre eltűnt Engelman, Bumpus, Scaramanga és a gyilkos banda. Ítélt a tenger. Nagy utat jártunk be, ezt most már nyugodtan kimondhatom. A Jadran megküzdött az Atlanti-óceán hullámaival és az északi jegestenger hóförgeteges szeleivel is. Most partra szállunk, meglengetjük a kendőt arra, amerről jöttünk, mert tudjuk, minden út véget ér egyszer, de a tenger mindig vár. Dékány András több volt, mint író. Tengerész volt, világjáró, tanú. 1903-ban született Kecskeméten, de a szíve mindig a tengerek felé húzta. A Fiumei Tengerészeti Akadémiáról a történelem sodorta el, matrózként járta a világot, gyárban dolgozott, háborúk és válságok peremén élt. Amit átélt, azt nem kiszínezte, hanem megírta. Ez a történet is abból a tapasztalatból született, amelyet csak az ismerhet, aki valóban megjárta a tengert. Ha teheted, olvasd el az eredeti könyvet. Dékány András, Kalózok, bálnák, tengerek. Mert a történet ott él igazán, a lapok között.